Csodálatos rózsaszín színkavalkád van előttem. Nézzük is meg, hogy a különböző márkák milyen rózsaszíneket kínálnak nekünk. Ránézünk a színekre, lehet látni, hogy mindegyik egy picit más. Az egy dolog, hogy szín pigmentációjában más, az egyik sötétebb, másik világosabb, telítettebb, illetve telítetlenebb, de valamelyiken látszik, hogy fényes egy picit. Ezek selyemporral vannak keverve, leginkább a Superstárnak a termékei. Ez a sorozat, ami mind selyemporral gyöngyház fényűvé lett kikeverve. Gyönyörűen lehet a bőrön elsatírozni, minden fényes termék sokkal könnyebben rádolgozható nagy felületre, és éppen ezért sminkeléshez is lehet használni, tehát akvasminkeléshez ezeket az arcfestékeket. Ami még külön említésre méltó, ez a Meron Paradise-nak ugyancsak a Fuchsia, Brilliant Fuchsia nevű terméke. Ez itt palettában, kicsiben is megtalálható, illetve nagy kiszerelésben. Ez is fényes, selyemporral kevert. Ezeket mind-mind megnézzük, hogy bőrön hogyan működnek. Először is szivacsos csíkokat fogok csinálni, hogy lássátok, hogy melyik milyen színű a bőröm. Ez a Gyöngyház Indigo rózsaszín a Superstártól. Ez egy irizáló rózsaszín, ami azt jelenti, hogy több nem csak rózsaszínben csillog-villog, és igen, egy ilyen lilás csillogása van. Na, mi a következő? A Superstárnak a Ciklámenje. Ez a szép csillogás benne. Legszívesebben az egész kezemet már most befestettem volna ezzel a két színnel, de még nagyon sok helyet kell hagyni a többi festéknek is. Nézzük a Baby Pinket. Ugye egyértelműen akkor mutatna jobban, hogyha le lennék barnulva. Ettől függetlenül a pigmentációja gyönyörű. A Superstárnak a Berry, az a Szeder Fantázia nevű festéke. És ezeket a fényeseket szájra is nagyon szépen fel lehet tenni. Főleg ugye gyerekeknél fontos ez, mert igazi rúst nem használunk. Viszont ezek a fényes termékek annyira szépen satírozhatóak, hogy könnyedén, akár rússzerűen is fel lehet tenni, még víz nélkül is a szájra. Na nézzük, mi van még itt. Superstár. Ez a bubblegum? Igen, ez a rágós. A bubblegum színű. Igaz, hogy ez nem gyöngyház fényű, vagy selyemporral kevert, de mégis erőteljesen pigmentált, és közkedvelt az arcfestők körében. Akár alapozásra, pirosításra, bármire lehet alkalmazni. Na ez aztán tényleg nagyon rágó. Igen, látszik, hogyha babarózsaszínt szeretnénk, de nagyon világos a bőrtónus, akkor lehet, hogy a rágógumit érdemes választani, mert a Superstárnak a Baby Pinkje nagyon világos bőrön nem jön ki annyira. Viszont a rágó, ugye, bár világos, de telítettebb rózsaszín pigmenttel, úgyhogy ez a világos bőrön is igazán nagyon szépen kijön. Lássuk a Meront a Superstár után. A Meronnak azért tettem ide, hogy lássátok, hogy létezik palettás kiszerelése is. Ez pedig a nagy kiszerelése, ezt a testfestők egy kicsit könnyebben tudják használni nagy felületek lealapozásához. De ez is egy igazán csodálatosan jól pigmentált arcfesték. Nézzük először a Brilliant Fuchsia Fantázia nevű fémeset, azaz gyöngyházfényűt, hogy hogyan működik a Superstárok mellett. Csodálatos színe van. Ez is száradás után még sokkal erőteljesebb lesz, ahogy látom. Nagyon jól működik, össze is satírozhatnám a Superstárral, még a mattal is, mert nagyon jól együtt működik a kettő. Nézzük a Meronnak a Light Pink színét, ami egy matt szín. Gyönyörű, szép színe van. Egy picit nekem emlékeztet az állaga is, és a színe is a Superstárnak ehhez a színéhez, de világosabb. De gyönyörűen lehet vele dolgozni, erőteljes. Csak ennyi, hogy egy picit világosabb. Márkát váltunk.
a Diamond FX-nek a neon magenta festékét fogjuk kipróbálni. Azt kell tudni róla, hogy ez UV-fényben világít, tehát UV-fény reagens ez a festék, úgyhogy mi gyakran szoktuk használni olyan bulikban, ahol UV-fény van. Én azért imádom még a neon színeket, fú, gyönyörű, már a szivacson is gyönyörű és üvölt, mert hogyha ezzel kifested a gyereket, biztos, hogy nem hagyják el a szülők a tömegben, mert már messziről világít. Na nézzük! Ez igazi neon vibrálás, ez természetes fénynél is előjön, és ahogy UV-fény éri, úgy valóban elkezd tökéletesen világítani. Újabb márka, az Eulenspiegel, őt úgy hívják, hogy Hell Pink, ez egy jó kis világos rózsaszín, matt, nézzük, hogy hogyan működik, és most már ide, át még egyet ide tudok szorítani, nézzük, ez egy egészen szép, nagyon világos, matt rózsaszín. Ugyancsak az én nagyon világos bőrömön nehézkesen mutatkozik meg, viszont erőteljesebb rózsaszín alapra én ecsettel nagyon jól el tudom képzelni, hogy szépen megmutatja magát. De nagyon könnyű vele dolgozni, szép egyenletes felületet tudtam vele képezni. Nézzük az Eulenspiegelnek a következő rózsaszínjét, ez a Fuchsia Pink. Ez is egy matt szín. Ó, ez nagyon kellemes ez a szín. Én ezt sminkekhez tudom elképzelni. Vagy például arcpirosításhoz kislányoknak. Ez pont az a nagyon szép kis kellemes rózsaszín, ami nem túl sok. És szájra, illetve pirosításra csodálatosan tud működni. Nagyon tetszik. Nézzük a következőt. Ez ugyancsak az Eulenspiegelnek. Egy nagyon szép gyöngyházfényű színe, mondom is a nevét, ez egy Perglanz Pink, azaz gyöngyházfényű rózsaszín. Nekem ez meglepő. Én úgy gondoltam, hogy az Eulenspiegel egy kevésbé pigmentált festék, de nagyon jó, könnyen felrakható, és tényleg gyönyörű színe van. Tehát itt most össze is ér ugye a Superstarral, és működik. Tehát szép. Hogy most egy kicsit leesett az állam. Én az Eulenspiegelt egy másik gondolati síkra tettem az arcfestékek között, de csodálatosan szép és gyönyörű. Ez is pirosítása is nagyon szép például, de egy pillangót is nagyon el tudok vele képzelni. Na nézzük, most itt Eulenspiegelnél maradunk még, és egy UV neon színét próbáljuk ki. Jó színe van, ez is egészen vibráló. Ez egy sokkal világosabb rózsaszín, de ugyanúgy nagyon szépen világít és vibrál. Csodálatos a választék, nem tudok választani, fantasztikus. Nekem régről a Diamond FX Neon Magenta volt a kedvencem, de most, hogy ennyi új rózsaszínt megismertem, igazán szívemhez legközelebb ez a berry szín áll a Superstartól, mert csodálatos. És a mai nap meglepetése pedig az Eulenspiegelnek a Perglanz Pink terméke, amit nem is gondoltam volna, hogy ennyire szép és ilyen jól feltapadt a bőrömre. Úgyhogy választhatok mindenki saját ízlésének megfelelően, mert van választék.